30 éve jegyezték be az első meleg szervezetet Magyarországon. De hogyan is jutottunk el a kezdetekhez? Nézzük meg közelebbről, milyen volt az LMBT emberek élete a 80-as években. Ahogy a többségi társadalom, úgy a melegek, leszbikusok, biszexuálisok és transzneműek is lelkesen építették a szocializmust, a nagy kommunista eszményképben mégsem kaphattak helyet. 1961-ben megszűnt a homoszexualitás büntethetősége, a rendfenntartó erők mégis rendszeresen vegzálták az érintetteket. A magyar rendőrségnek külön fényképes albuma volt a nyakon csípett melegekről. A hivatalos verzió szerint erre azért volt szükség, hogy könnyebben tudják azonosítani azokat, akik melegek kárára követnek el bűncselekményeket. Bár akkor miért nem az elkövetőkről gyűjtöttek fényképeket? Na mindegy. Mindezek ellenére a 80-as évek Budapestjén virágzó meleg élet folyt. Rendszeresen tartottak házi bulikat benfentesek számára. Felkapott helynek számított az Egyetem Presszó vagy a Diófa étterem, ahol napközben teljesen hétköznapi kiszolgálás volt, este azonban a szórakozni vágyó homoszexuálisok tették ki a vendégkör túlnyomó részét. Persze megvoltak a felkapott ismerkedőhelyek is. Fürdők, parkok, pályaudvarok, na meg a csempebárok. Aztán történt valami. 1985-ben regisztrálták az első HIV-fertőzöttet Magyarországon. A kommunista pártvezetés legalább annyira félt az AIDS-től, mint a kapitalizmustól. Akkoriban annyit lehetett biztosan tudni erről a rejtélyes nyugati betegségről, hogy lassan és biztosan öl. Amikor 1988-ban a kormány értesült arról, hogy egy szervezet magára vállalná az AIDS elleni küzdelmet, nem sokat szöszöltek, hamar megadták a működési engedélyt. Ez a szervezet volt a Homérosz, az első magyar meleg egyesület. Ők az AIDS elleni harc mellett elkezdték szervezni a hazai meleg életet is. Megnyitották az ország első melegbárját, a Lokált, amit szivárványos szórakozó helyek egész sora követett. A rendszerváltás az LMBT közösség életére is komoly hatással volt. A 90-es évek hurrá optimista hangulatában mindenki azzal volt elfoglalva, hogy minél előbb utolérjük a nyugatot. Jó esély nyílt arra, hogy a homoszexualitás is elfogadottabbá váljon, a magyar meleg mozgalom pedig élt a helyzet adta lehetőséggel. I'm too sexy for my love. 1991-ben megjelent egy kifejezetten homoszexuális férfiaknak szóló magazin, a Mások. Legálisan hozzáférhető volt az újságosoknál az egész országban, ami óriási dolognak számított. Az újság társkereső rovatának köszönhetően az ismerkedés is sokkal egyszerűbb és biztonságosabb lett. Egy szóval, a Mások magazin volt a legjobb dolog a magyar melegek életében, amíg be nem váltotta az internet. Volt egy stáb, aki ezt csinálta ingyen, az iroda mindig a lakásunkban volt, tehát soha nem fizettünk bérleti díjat, mindig elég lepusztult régi számítógépekkel dolgoztunk. Gyakorlatilag a nyomdaköltségen kívül alig-alig voltak kiadásaink. Az eddigi vákumot betöltve sorra alakultak a kisebb-nagyobb meleg és melegbarát szervezetek, klubok, egyetemi és vallási körök. 95-ben megalakult a Háttértársaság, amely azóta is a legjelentősebb magyar LMBT egyesület. A Háttér telefonos lelkisegély és információs szolgálattal, HIV-prevencióval és jogi tanácsadással támogatta a közösséget. Emellett létesítettek egy LMBT témájú archívumot is. A mozgalom kezdetén jellemző volt, hogy a szervezetekben melegek és leszbikusok vegyes arányban tevékenykedtek. Mivel azonban a mérlegnyelve folyton inkább a srácok felé billent, a 90-es évek végén a csajok létrehoztak egy saját szervezetet, Labris néven. 1992-ben rendezték meg a Pink Pikniket, a későbbi meleg felvonulások előfutárát. Végre, a pinceklubokból előbújva, a szabad ég alatt ünnepeltek, persze mindezt akkor még óvatosságból nem a belvárosban, hanem a 3-as határhegy tisztásain. 93 végén szervezték meg az első magyar meleg és leszbikus filmfesztivált a Toldi moziban. Az első budapesti meleg felvonulásra végül 1997. szeptemberében került sor. A nagyjából 500 fős menet a Belgrád rakparti Kapella melegbárból indult. Mivel a résztvevők nem tudhatták, milyen lesz a fogadtatás, elég sietősre vették a figurát. A Magyar Narancs beszámolója találóan a leggyorsabb futóhomoknak nevezte az eseményt. Ami a 90-es években szárba szökkent, az a 2000-es években hozta meg a gyümölcsét.
Tovább bővült a szervezetek listája, többek közt megalakult az első LMBT sportegyesület, 2003-ban pedig létrejött egy csoport, amely kifejezetten a transzszexuális emberek ügyét karolta fel. A meleg felvonulások nyomán megindult egyfajta párbeszéd az LMBT embereket érintő problémákról, a téma mégis a 2001-es Sziget ügy kapcsán került igazán reflektorfénybe. Tarlós Istvánnak, aki akkoriban még csak Óbuda polgármestere volt, szemet szúrt, hogy a Sziget Fesztiválon mindenféle buzi egyesületek tartanak programokat. Mivel Tarlós úrunk akkoriban sem nagyon tolerálta az ilyen szivárványos huncutságokat, rákényszerített egy szerződést a fesztivál szervezőire, miszerint a hajógyári szigeten semmiféle úgymond homoszexuális propaganda nem kaphat helyet. A dologból hatalmas botrány kerekedett. Tarlós ellen feljelentést tettek hivatali visszaélés miatt, később pedig a bíróság megsemmisítette a melegeket száműző kitételt. Tarlós és az LMBT közösség ezután sem lettek közeli barátok. A meleg jogok tekintetében is nagy változások történtek. Hosszú vita után 2002-ben a BTK-ban végre egységesítették a beleegyezési korhatárt. Ez szerint a 14. életévüket betöltött homo- és heteroszexuálisok is szabadon létesíthetnek szexuális kapcsolatot. Ez korábban melegek esetében 18 éves kor alatt tilos volt. A pozitív változás egyébként annak a Morvai Krisztinának az érdeme, akit később egészen más vizek felé sodort az élet. A meleg szervezetek kemény munkájának köszönhető az is, hogy 2003-ban a parlament elfogadott egy törvényt, amely tiltja a szexuális irányultság miatti hátrányos megkülönböztetést. Innentől kezdve nem lehetett csak azért kirúgni valakit, mert a saját neméhez vonzódott, vagy legalábbis jobb indokot kellett helyette kitalálni. A törvény továbbá tiltja a nemi identitás miatti diszkriminálást is, ami kifejezetten a transznemű embereket védi. Ezt egyébként, akkor még egyedülálló módon, nálunk szankcionálták elsőként. 2007-ben a meleg közösség figyelme a parlamentre szegeződött. Az SDS olyan törvényjavaslattal állt elő, amely engedélyezte volna a melegházasságot. Ezzel, a skandinávokat beelőzve, mi lehettünk volna a 6. olyan ország, ahol megvalósul a jogegyenlőség. A javaslat 2 igen, 8 tartózkodás és 9 nem szavazattal elbukott. Gondoljatok bele! Már több mint egy évtizede kimondhatnánk a boldogító igent, mint minden teljes értékű állampolgár. 2009-ben végül megkaptuk a házasság lebutított változatát, a bejegyzett élettársi kapcsolatot. A meleg közösség ezt is óriási előrelépésként értékelte, de a dolog hagyott maga után némi keserű szájízt. A 2000-es évek a meleg felvonulások terén is változást hoztak. 11 év alatt a Budapest Pride egy gyors városi kocogásból igazi karnevállá nőtte ki magát. Bár a társadalom szemében megosztó volt, semmi számottevő ellenállásban nem ütközött. A 2006-os események után mindez megváltozott. Gyurcsány összödi beszédén és a kormányválságon felhergelt tüntetők 2007-ben és 2008-ban az ünneplő tömegre támadtak. Tojásokkal, utcakövekkel, molotov koktélokkal dobálták meg a felvonulókat, akiket rohamrendőröknek kellett megvédeniük. A Pride végén külön metrószerelvényekkel menekítették ki a résztvevőket. Bár a felvonulást ezután is megtartották, a rendezvény biztonsági okokból kordonok mögé kényszerült. A következő évtized és vele együtt a kormányváltás újabb változásokat hozott. Az új, konzervatív jobboldali vezetés nem csak kifogta a mozgalom szivárvány színű vitorláiból a szelet, de megkísérelte visszavenni a több mint 2 évtized alatt elért eredményeket is. A Fidesz-KDNP által írt alaptörvény világosan kimondta, hogy házasság csak férfi és nő között jöhet létre. Ezzel alkotmányellenesnek minősítették a melegházasság felé tett törekvéseket. A rendőrség 2011-ben és 2012-ben is megpróbálta betiltani a Budapest Pride-ot. A fővárosi bíróság törvénytelenek ítélte a lépéseket, így a felvonulást hermetikusan lezárva ugyan, de megtartották. 2012-ben a Jobbik azt javasolta, orosz mintára vezessenek be olyan törvényt, amely megtiltja a homoszexualitás mindennemű propagálását. Hogy mi számított volna meleg propagandának? Bármi. A törvénytervezet szerint például, ha 2 férfi megcsókolja egymást az utcán, azt 3 évig terjedő szabadságvesztéssel büntették volna. A politikai irányváltással előállt új helyzet a meleg szervezetek részéről is új stratégiát követelt. Felismerték, hogy ha meg akarják védeni az eddig elért eredményeket,
sokkal több munkát és energiát kell fektetniük a mozgalomba. Azt is megértették, hogy nem lehet ilyen iramban előre rohanni az egyenlő jogok felé, hiszen a többségi társadalomnak még időre van szüksége. Elkezdtek hát nagyobb hangsúlyt fektetni a lakosság tájékoztatására. Külföldi példára nálunk is elkezdték megtartani a homofóbia ellenesség és az előbújás világnapját. I am what I am. A magyarok túlnyomó része meg van győződve arról, hogy az ő családjában, munkahelyén és ismerősei között nincsenek homoszexuálisok. Ahhoz, hogy változtatni tudjunk a sztereotípiákon, meg kell mutatnunk magunkat, hogy lássák, létezünk. 2010 óta több magyar híresség is felvállalta magát. Give me the hook or the... Mindeközben a Budapest Pride-ot olyan világcégek kezdték el jelenlétükkel támogatni, mint a Google, a Vodafone vagy a Prezi. 2012-ben Budapesten került megrendezésre a Eurogames nevű nemzetközi LMBT sportesemény. Több vidéki városban alakultak helyi LMBT szervezetek, ezzel is ellensúlyozva az ország fővároscentrikusságát. A filmekben, sorozatokban, könyvekben és reklámokban is egyre több hétköznapi LMBT karakterrel találkozhatunk, így a társadalom egyre elfogadóbbá válik. A legutóbbi felmérések alapján már a magyar lakosság 60%-a vélekedik úgy, hogy a melegek számára is biztosítani kellene az egyenlő jogokat. Szóval, ha lassan is, de haladunk. 2017-ben a Budapest Pride szervezői a rendőrség által hermetikusan lezárt útvonal helyett más irányba terelték a menetet. 10 év elég volt ahhoz, hogy megtanuljuk, nem lehet rácsok közé zárva ünnepelni a szabadságot. A magyar melegek helyzete jobb a többi kelet-európai országban élőkéhez képest, ez pedig elsősorban az LMBT szervezetekben dolgozó aktivisták érdeme. Továbbá azoké, akik a gyűlölettel, tudatlansággal és félelemmel terhes időkben is felmerik vállalni önmagukat.